Hogyan jutottam el Ukrajnába? Igen, ez most egy ilyen eltérő videó lesz a többitől, nem történelmi, földrajz vagy politikai, hanem ilyen lightos, sztorizgatós. Ha nem lesz népszerű és nem nézi meg senki, akkor nem csinálok több ilyet, de úgy döntöttem, hogy adok ennek is egy esélyt. Az előző videók alatt volt jó pár olyan komment, hogy ezt jóval rövidebben el lehetett volna mondani, tömörebben. Nos, lehetséges, de ha valamiből belekezdek, akkor jobb szeretem elmondani átfogóan az adott dolgok ok-okozatát. Csak így a teljes sztori kedvéért. Szóval ezen nézőimnek összefoglalom gyorsan röviden, fogtam magam, elmentem Ukrajnába, egy nappal később visszajöttem. Köszönöm, hogy végignéztetek a videómat. Sziasztok! Azoknak, akik maradtak, kifejtem egy kicsit részletesebben is. Történetünk másfél évvel ezelőtt kezdődött a távoli 2024-es év első felében, és volt akkor egy random álmom. Mármint szó szerint egy álom alvás közben, nem úgy, hogy álom, komoly vágy vagy ilyesmi, not a back to the story. Azt álmodtam, hogy elmentem Erdélybe. És mikor felkeltem, realizálódott bennem, hogy igen, elég sok országban voltam már a világ körül, de van kettő olyan is Magyarországgal határos, ahol még nem voltam. Románia és Ukrajna. És hogy beteljesítsem a full random álmom, el kell, hogy jussak Romániába. Vagyis Erdélybe. Elnézést. Aznap fel is hívtam Ákos barátom, hogy mi lenne, ha elmennénk. Ő bele is ment, és már meg is volt a kétszemélyes hadsereg. A következő feladat az úti cél kiválasztása volt. És mire gondolhat minden nagy magyar, hova kellene mennünk? Kolozsvár, Székelyföld, Marosvásárhely. Nem! Mi megtaláltuk a tökéletes opciót. Nagyváradot. Igen, oké, hogy konkrétan 10 kilométerre van a magyar határtól, de attól még Románia része, hivatalosan. Egyébként azért esett Nagyváradra a választás, mert leégett 23 évesek voltunk másfél éve, és még munkánk is volt közben. És így meg tudtuk járni egy nap alatt az utat. Na de, azt le kell szögeznem, hogy előbb találtuk ki a nagyváradi utunkat több mint egy évvel, mint egyesek. Csak mi nem gyalog mentünk, hanem vonattal. Hát gondolom nem gyalog. Ez már csak részletkérdése. Szóval, igaz magyarok módjára elindultunk Erdélybe. A határon volt egy ellenőrzés, pár biztos úr feljött a vonatra elkérni az útleveleket, meg ilyenek. És aztán meg is érkeztünk Nagyváradra. Zárójelben megjegyzem, hogy az úton megnéztük az Invincible második évadát, vagyis ameddig jutottunk útközben, tényleg ajánlom, mert legendás sorozat. Mikor megérkeztünk a pályaudvaron, útbaigazítást kértünk néhány fiataltól, de sajnos angolul, mert nem beszéltek magyarul. Nem volt semmi probléma, mert ezt követően már úton is voltunk a megnézendő helyekhez. Megnéztünk mindent egy nap alatt, amire csak lehetőségünk volt. Az utcákat, tereket, templomokat, amiből nyilván több is volt, a várat, a legtöbb látványosságot. Teljesen full random, még össze is futottam néhány budapesti ismerősömmel, akik pont akkor nyaraltak a városban. Vagyis nem nyaraltak, hanem inkább tavaszoztak, mert március eleje volt még. Na de, közben be is ültünk egy jó kiadós ebédre, egy magyar étterembe. Vagy talán az étterem egy erős szó, de egy jó kis beülős-kiülős helyre. Itt készült ez a forradalmi kackiás bajszos képem is, ahol kb. Egy napig volt ilyen 48-as szabadságharcos bajszom, de hos mikor máshol lett volna jobb, mint Erdélyben. Zárójelben megjegyzem, hogy tudom, hogy Nagyvárad földrajzilag nem Erdély, hanem Partium, de akkor is. Na de utazásunkat letudtuk, csináltunk pár nagyon jó képet, jól éreztük magunkat, és haza is mentünk egy nap után. És már csak egy ország volt a listámon, ami határos Magyarországgal, de még nem voltam. Mondtam is Ákosnak, hogy Ákos, tudod, hova megyünk legközelebb? Ukrajnába. Azt mondta, Marci, biztos, hogy nem. Mondtam neki, hogy de, miért? Mi van ott, háború vagy mi? Még egy kis győzködés kellett, de már el is kezdtük szervezni az ukrán utat. Miközben felhoztam témát a nagy családi húsvétozás közben, mondhatom, hogy a családtagok nem voltak elragadtatva. Kaptam jó pár olyat, hogy mi lesz, ha besoroznak? Vagy háborúba küldenek? Vagy bármi történik veled? Stb. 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 Nem nagyon sikerült meggyőznöm senkit az út támogatásával kapcsolatban. Ákos is egyébként hasonló családi véleményekről számolt be, nem is értem miért. Na de, vissza az úttervezéshez. Ukrajna volt az úti cél Budapestről, valamint hogy beleférjen az út egy napba, az erdélyi úthoz hasonló okok miatt. Nyilván a legegyszerűbb és legérdekesebb kirándulás az lett volna, ha a repülővel kimegyünk Kijevbe, de valamiért nem járt egy repülő sem Ukrajnába. Nem is tudom miért. Ezért busszal vagy vonattal kellett megtennünk az utat. Azért, hogy beleférjünk egy napba, két fő opciónk volt. Ungvár vagy Munkács. Avagy Uzsorod és Munkácsevó, a nem magyarok kedvéért. A szívás az volt, hogy szinte semmi nem ment Ukrajnába. Egy-két hét tervezés után már ott tartottunk, hogy elmegyünk Kassára vonattal, ahonnan átszállással tovább megyünk Ungvárra. Ami a kitérőt leszámítva azért lett volna szívás, mert kb. Éjféltől reggel 8-ig lettünk volna Kassán, és az átszállással kapcsolatos részletek
online fent lévő adatok is egész hiányosnak tűntek. Már az is megfordult a fejünkben, hogy elvessük az egész utat, mikor a semmiből rátaláltunk egy Flixbuszra, ami Budapestről, Népligetről egészen Kijevig ment. De Ungváron is megállt. Ami kicsit meghökkentő volt, hogy csak oda 8 óra volt a becsült útidő, de minden lehetőség közül ez tűnt a legegyszerűbb és legmegfizethetőbb opciónak. Technikailag elmehettünk volna ezzel a busszal Kijevbe is, csak 16 óra út lett volna oda, 16 óra vissza, plusz egy ilyen háborús övezetben nem biztos, hogy ment volna az ember. Bár tudom, hogy konkrétan tényleges harcok nem folytak ott már akkor, viszont bombázások azóta is vannak, és elég kiszámíthatatlan az országnak a közép- és keleti része. Már a felszállásnál szokatlan volt, hogy senki nem beszélt magyarul, még a buszsofőr sem beszélt angolul sem, kizárólag ukránul. Ez azért volt kellemetlen, mert egész úton akármit beszélt a bemondóba, abból semmit nem értettünk. Este 9-10-kor indult a busz, és hajnalban valamikor ilyen 2 óra fele meg is érkeztünk a határra. Na most az fontos leszögezni, hogy ám bár lehetett számítani erre, de mégis meglepett, hogy ez nem egy osztrák-magyar vagy szlovák-magyar határ, ahol gond nélkül átsétálsz egyik országból a másikba mosolyogva, hanem retro 80-as évek óta fennálló szigorú ellenőrzéses határ. Ráadásul nem is úgy néz ki, hogy van a határ, ahol áll egy-egy magyar és ukrán határőr, aztán viszontlátásra, hanem van egy magyar határ, aztán egy 1 kilométeres senkiföldje, aztán ukrán határ, ahol külön van még egy ellenőrzés. Jó, most nyilván nem senki földje, hanem valakihez tartozik, de olyan volt a benyomás. És pontosan nem is tudom én sem, hogy mekkora volt a távolság a két határ között, de emlékeim szerint 1-2 kilométernek tűnt. Bár az lehet 500 méter vagy 3 kilométer is, nem tudom, de most nem is ez a lényeg. A magyar határon mindenkit leszállítottak a buszról, és egyenként be kellett mutatni az útlevelet a határőröknek. Mi voltunk az utolsók a sorban, és valószínűleg az egyetlenek, akiknek magyar útlevelük volt, és nem ukrán. Mikor a határőr meglátta az útlevelünket, csak annyit mondott borús, aggódó tekintettel. Vigyázzanak magukra. Ez volt az első olyan pillanat, amikor tényleg realizálódott bennünk, hova is megyünk valójában. Majd visszaszálltunk a buszra, és megérkeztünk az ukrán részre, ahol nem kellett leszállni, de cserébe felszállt egy ukrán katona vagy határőr katonai ruhában és gépfegyverrel a kezében. Gyanakvóan végignézett mindenkit, majd elvitte az összes útlevelet. Azt, hogy mennyi idő múlva hozta vissza az útleveleket, csak becsülni tudom, de összesen a két határon több mint 3 órát töltöttünk. Ezt követően indultunk is tovább a busszal, ahol megpróbáltunk még pihenni egy kicsit, nem sok sikerrel. Olyan hajnali 5 óra környékén a buszsofőr bemondott valamit ukránul, amiből semmit nem értettünk, majd megállt a busz. Próbáltam nézni a térképet a telefonomon, ami nem volt túl egyszerű, mert a roaming internet nem aktiválódott még, és az offline térkép is elég, hogy is fogalmazzak, nem volt túl működőképes. A meglévő adatok alapján arra tippeltem, hogy most lehetünk kb. Ungváron, így egyszer élünk hozzáállással, leugrottunk a buszról, ami már ment is tovább, amint leszálltunk. Körbenéztünk, de mindenhol csak Cirill betűkkel voltak kiírva a dolgok, így először azt sem tudtuk, hol vagyunk. Szerencsére, mint nem sokkal később kiderült, tényleg Ungváron voltunk. Nem tudtam, mi lett volna jobb, nekivágni a város felfedezésének azonnal, vagy ledőlni egy picit pihenni az állomáson. Hajnali 5 fele lehetett, és nem nagyon tudtunk aludni a buszon. Mondtam Ákosnak, hogy pihenjünk fél vagy 1 órát, de Ákos mondta, hogy nem, Marci, megyünk. Úgyhogy mentünk. Hajnali félhomály volt még a városban, de mentünk előre. Első ránézésre a város nagy része olyan volt, mintha visszacsöppentünk volna a 80-as évek Szovjetuniójába. Mindenfelé panelek, cirilbetűs kiírások, esetleg háborús plakátok. Igazság szerint ez utóbbi itthon is jellemző, de ott tényleg zajlanak aktívan a harcok. Szóval nem egy spanyol utazáshoz tudnám hasonlítani. Megmondom őszintén, hogy Ungvár inkább szebbik oldaláról próbáltam képeket csinálni, melyből lehet, hogy kevesebb volt, de azért akadt. Például itt van ez a gyönyörű templom, vagy ez a másik templom, vagy ez a park, ez az utca, vagy mondjuk akár kilátás a hídról, vagy egy állomás belső része. Röviden a lényeg az, hogy bejártuk a város nagy részét, felfedeztük az utcákat és a látványosságokat. Voltunk a várnál is, ami egyébként elég érdekes volt, vagyis kinek mi. Tipikus középkori vár. Eljutottunk egy elhagyatott random vidám park kalandpark keverékbe is. A folyóparton volt egy modern kiépített sétány, ami egyébként egy 2014-es EU-s támogatásból épült, részben. És volt egy random kóborkutya, aki kilométereken keresztül követett minket. Utána beültünk ebédelni, ahol csak készpénzzel tudtunk fizetni. Szerencse, hogy még váltottunk előzőleg. Ettünk, ittunk, majd folytattuk a túrát.
Mivel folyamatosan mozgásban voltunk, késő délutánra a város nagy részét bejártuk, de időnk a végéhez közeledett és elindultunk vissza az állomásra. Ami egyébként meglepő módon gyönyörű volt. Majd jött is a busz nem sokkal később, és elindultunk haza. Megérkeztünk az ukrán határ elé, ahol vártunk egy órát. Majd a határnál, ahogyan oda vezető úton is, feljött egy ukrán határőr vagy katona a buszra, gépfegyverrel a kezében, és elvitte az összes útlevelet. Egy óra múlva visszajött, visszaadta az útleveleket, majd 10 perc múlva visszajött, megint elvitte az összes útlevelet mindenkitől, és ezt plusz egy órában eljátszottuk még egyszer. Ami eddig fel sem tűnt nekünk, hogy volt a buszon egy katona az utasok között. Nem nagyon tudtuk ezt hova tenni. Az ukrán határnál le is szállították, és az összes hátizsákját átnézték, amiből volt vagy 6. A fickó full katonai ruhában volt, ukrán címerrel ellátva, és a csomagjai is terepmintás katonai hátizsákokban voltak. Akárhogy is, vagy 3 óra szerencsétlenkedés után átmentünk az idézőjeles senki földjén, és megérkeztünk a magyar határra. A magyar határon ki kellett szállni a buszból, keresztül menni egy határépületen, amin belül minden olyan volt, mint egy reptéri ellenőrzés. Átvilágító műszereken keresztül vitték az összes táskát és csomagot, és egy kis bódé mögött volt egy hölgy, aki ellenőrizte az útleveleket. Mikor odaértünk hozzá és meghallotta, hogy magyarul beszélünk, plusz nyilván látta az útlevelünkön is az állampolgárságunkat, csak annyit mondott, már évek óta nem láttunk itt magyarokat átjönni. Tele volt határőrökkel, rendőrökkel és egyéb ott dolgozókkal a hely, annak ellenére, hogy egy relatíve kis no-name határról beszélünk. Jó sokáig ellenőrizték a csomagjainkat, pedig csak egy-egy kisebb hátizsákkal érkeztünk. Mikor vége lett az ellenőrzésünknek, elindultunk vissza a buszra, de láttuk, hogy a nemrég említett katonaruhás figura szerencsétlenkedik a határőrökkel, és elkezdték mind a 6 nagy zsákját átvizsgálni. Ákos viccesen megjegyezte, hogy ez el fog tartani egy darabig. Én csak mosolyogtam ezen, de mint kiderült, igaza lett. Visszaültünk a buszra, már egy órája vártunk. Semmi. Egyszer csak feljön a buszra egy rendőr, díszes egyenruhában, valószínűleg valamilyen rangosabb személy lehetett. Direktbe odasétált hozzánk és odaszólt nekünk. Fiúk, ti beszéltek angolul? Meglepődve válaszoltunk, hogy igen, erre ő, akkor gyertek le fordítani. Le is mentünk, de lent már kissé elfajult a helyzet. A katona angolul kiabált valamit mérgesen, az ellenőrző nő, aki előzőleg mondta nekünk, hogy évek óta nem látott itt magyart áthaladni, éppen hozzávágta az útlevelét. Nem túl professional módon. És ő sem fogta vissza magát, hogy szép magyar nyelvünk ékes szavaival, jelzőkkel illesse. Eközben még körbeállta őket egy-két rendőr és 2 határőr egyenruhás figura. Erre a jelenetre érkeztünk oda. Mint kiderült, az alapprobléma az volt, hogy az említett katona horvát származású volt, aki éppen hazautazott volna Horvátországba. Azután, hogy 2 éve harcolt önkéntesként az ukrán oldalon. De csak angolul és horvátul beszélt. Emellett a határon csak magyarul beszéltek a határőrök, és néhányan ukránul is tudtak. De a több tucat ott dolgozó közül senki nem beszélt angolul. Egy határon. Nem beszélt egy ember sem angolul. Ezzel meglepődtem, hogy enyhén fejezzem ki magam. Míg megérkeztünk, mindkét fél az ősi módszert alkalmazta, hogyha hangosabban beszéli a saját nyelvét, akkor biztosabban jobban érti a másik. Amint odaértünk, el is kezdtünk fordítani. És kiderült az alapprobléma, hogy az az EU-s törvény, hogyha belép a Schengen területére egy Ukrajnában harcoló katona, akkor át kell esni egy titkosszolgálati kihallgatáson. Ezt le is fordítottuk, erre a katonának az volt a válasza, hogy ő már vagy 4-szer haza is visszajött az elmúlt 2 évben, és egyszer sem állították meg. Erre az volt a rendőri válasz, hogy valószínűleg azért, mert civil ruhában volt, és nem árult el, hogy katona. Ezt egy további fél óra veszekedés és magyarázás követte. Majd jött a sztori legkomikusabb része, mikor az ukrán buszsofőr, aki csak ukránul tudott, akart beszélni a csak magyarul tudó rendőrökkel, hogy mégis mikor mehetünk tovább, mert hogy neki időre kell beérnie Budapestre. Spoiler, nem értünk be időre. Na de, lényeg a lényeg. Ezt úgy oldotta meg csipet csapatunk, hogy jött a buszról még egy fiatal srác, aki ukrán volt és beszélt angolul, és vele együtt ketten fordítottunk. Tényleg, mint valami rajzfilmben. A rendőr elmondta nekem, mi a helyzet magyarul, én elmondtam az ukrán srácnak angolul, ő meg elmondta ukránul a buszsofőrnek. Aztán vissza, oda-vissza. Mert hogy egyébként a katona ragaszkodott hozzá, hogy várja meg őt a busz, mert ő nem tud mással hazamenni. De senki nem tudta megmondani, mikor érkezik meg a titkosszolgálat őt kihallgatni. És ekkor már vagy 3 órája ott álltunk egy helyben. A következő lépésben a horvát-ukrán katonát elvitték egy kihallgató szobába, én megmentem velük. Ákos megmaradt a buszsofőr és a többi rendőrrel fordítani. Szóval bekísérték egy kihallgató szobába, ahova én is bementem vele.
és az ajtóba állítottak egy 2 méteres szekrényrendőrt, de tényleg, a csávó masszív volt. Kérdezte a katona, hogy ha tovább megy a busz, akkor biztosítanak-e neki bármit, amivel tovább utazhat. Erre az ott lévő rendőr vagy határőrnő csak annyit mondott. Na persze. Ott voltunk még fél órát a kihallgató szobában, tolmácsoltam, fordítottam végig. Egyszer csak valamin összekaptak verbálisan, a katona azt hajtogatta, hogy neki jogai vannak, és el akar menni. Az egyik rendőr az ajtó másik oldaláról válaszolt, hogy biztosan nem megy sehova. Már úton vannak a titkos szolgálatosok. Ekkor csak én voltam a szobában a katonával, a rendőrnő az ajtón kívül volt, és a nyitott ajtóban állt a szekrényrendőr. Ekkor a katona kijelentette, hogy már pedig ő most hazamegy, és elege van. Itt egy pillanatra lepergett a szemem előtt az életem. I'm scared to death. I'm frightened and I don't know what to do. I'm confused and I want to go home. Mert a csávónak az oldalán, ha jól emlékszem, volt egy vadászkés. Ez nem 100% kicsit homályosak az emlékeim, de így emlékszem. És megindult az ajtó felé, erre az ajtóban a szekrényrendőr rámarkolt a pisztolyára, én meg gyorsan kettőjük közé ugrottam az utolsó 1 méterben, és elkezdtem hevesen fordítani. Megpróbáltam csillapítani a kedélyeket. Még ott voltunk egy darabig, majd egy idő után szólt a rendőrnő, hogy menjek, szóljak a buszsofőrnek, hogy indulhatunk tovább, a katona viszont itt marad, és majd a titkosszolgálat megoldja a hazajutását. Vissza is mentem a buszhoz, és lassan indultunk is vissza Budapestre. Azt nem tudom, mi történt, miután elmentünk. Nos, ennyi volt a történet, örülök, ha végighallgattad és végignézted. Tudom, ez most hosszúra sikeredett, ha nem lesz népszerű a videó, akkor nem csinálok több ilyet, de gondoltam, adok egy esélyt egy ilyen sztorizós formátumnak is. Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, hatalmas segítség lenne, hogyha tudnál támogatni egy like és feliratkozással. Ha még nem láttad, akkor nézd meg ezt a videómat is, ami most felvillant. Köszönöm, hogy végignézted a videót, sziasztok!